transzcendentális meditáció technikája végtelenül könnyen tanulható, végtelenül könnyen gyakorolható, egyben nagyon hatékony meditációs technika. A TM gyakorlása csökkenti a stresszt, a depressziót és a szorongást, javítja a fókuszt, memóriát, pihenést és az alvás minőséget, segít a függőségek kezelésében, illetve jobb regenerálódási képességet biztosít. A TM gyakorlók tapasztalata azt mutatja, hogy ez a módszer az egészségünk és a belső egyensúlyunk megőrzését minden más meditációs technikánál hatékonyabban segíti. A transzcendentális meditációt egy 4 alkalmas tanfolyam segítségével tudod megtanulni. Élőben, közös gyakorlással, amelynek során átvezetlek a legfontosabb lépéseken. A TM gyakorlata ülve, csukott szemmel, kényelmesen történik. Naponta 2-szer 20 percet vesz igénybe. A célom az, hogy minél több emberhez tudjam eljuttatni ezt a végtelenül egyszerűen tanulható és gyakorolható meditációs technikát azért, hogy boldog és egészséges életet éljenek. Ha szeretnél erről többet megtudni, jelentkezz a TM tanfolyamra és tarts velem ezen az izgalmas úton.